ezek még 1.25-ös keverékkel mentek. Most is az van bennük. Persze 100-as benzint teszek belük, mert az tartósabb. Hát szép a hangjuk. Nem tudom, mennyi adja vissza a telefon ezt a hangot. Én szeretem őket, tudjátok nagyon jól, nem az első, meg nem az utolsó videó a kockapartnerekről, amit fölrakok. Én szeretem őket, végtelen egyszerűek, robusztusak, megbízhatóak. Hát ezeket még úgy tervezték, mint a ladát emberöltőre. Sziasztok!